Mondtad neki, hogy megyünk ki Humára és lekeltet. Tudod, mit mondtam? Szóval mondtam, hogy hallod, amúgy szerelmem, nagyon fáradt vagyok, tehát írogathatunk még, csak nem bírok beszélni. Jöttem van értesítés, és azt le is basztam a telefon. Mutatja a fogát a köcsög. Milyen Iron Man faszod van, tesó? Iszok rád egy jó fröccsöt. Helikopterba hogy fértek be ennyien? Hold up! Wait a minute! Tartsatok! Egyeset! Magát ugyanúgy néz ki. Ne írogass már, G! Várj. Lőjünk.